Sziasztok! Enikő vagyok, az LTK nagykövete, és ma itt vagyunk Szexárdon, és meglátogatjuk Bálintot, a TTK nagykövetét munka közben. Szia Bálint! Szervusz, Enikő! Kezdjük azzal szerintem akkor, hogy pontosan mit dolgozol itt, és hogy néz ki egy napotok itt a strandon? Hát én úszómester pozícióban vagyok itt a Szexárdi Családbarát Strand és Élményfürdőben. Több műszakban zajlik a munka, tehát úgy kell elképzelni, hogy van egy délelőttös és egy délutáni műszak is. A különböző műszakoknak megvannak a maga sajátosságai, feladatai. Ugye azt hiszik az emberek, hogy bejönnek a strandra és akkor kezdődik, nyitáskor kezdődik egy nap, de pont mi medenceőrök és úszómesterek azért vagyunk, hogy előkészüljünk az adott napra, és felkészítsük a medencéket, hogy látogathatók legyenek. Gondolok itt például a medencetakarításra, a porszívózásra, folyamatos karbantartásra, vízminőség ellenőrzésére, és számtalan olyan dolgot tudnék felsorolni, mihoz kapcsolódik, hogy az ember jól érezze magát itt nálunk a strandon. Hát akkor nem tűnik egy egyszerű munkának azért. Mit tudnál azoknak ajánlani esetleg, akiket érdekelne ez a munka, hogy hogyan készüljenek rá, vagy mi vár rájuk? Hát akiket érdekel a munka, az szerintem, tehát hogy akit érdekel ez a szakma, annak mindenképpen szükséges, hogy úszástudással rendelkezzen, mert azért vízközelben dolgozunk. Az empatikusság még nagyon fontos dolog, elsősegélynyújtó ismereteknek az elsajátítása sem egy utolsó a sorrendben, ugyanis nap mint nap vannak olyan kisebb-nagyobb sérülések, amik ugye egy ilyen területen előfordulnak. Gondolok itt például egy apró dologra, hogy például valaki elesik, felhorzsolja magát, tehát ez egy viszonylag apró sérülés, ilyenkor ugye lefertőtlenítjük a területet, és ellátjuk az illető. De vannak nagyobb sérülések is, amikor komolyabb szakmai tudást igénylő dolgokkal kell szembenéznünk. Olyankor egyből ugye értesítjük a kórházat, felhívjuk őket, de megpróbáljuk orvosolni az adott helyzetet, és akár újraélesztéssel, vagy akár kötözéssel ellátni a problémát. Személy szerint téged mi motivált, vagy mi volt az az indítatás, amiatt te úgy döntöttél, hogy szeretnéd ezt csinálni? Hát én itt voltam Szexárdon a sportközpontban atléta, és jött egy ilyen lehetőség, hogy itt dolgozzak egy nyáron, mivel szexárdi vagyok, ezzel a lehetőséggel éltem, és nagyon megszerettem ezt a úgymond nyári melót. Én nem vagyok állandó úszómester, ugye egyetemista vagyok én is, de amikor tehetem és van rá lehetőségem, akkor eljövök ide nyáron dolgozni és foglalkozni az emberekkel. Igen. És így, hogy minden nap itt dolgozol, mi olyan dolgokat tapasztalsz, amikre esetleg figyelhetnek, vagy amikkel óvatosabbak lehetnének az ide látogatók, vagy bármelyik strandra látogatók? Az értékeikre mindenképpen figyeljenek, mert mi nem biztos, hogy látjuk azt, hogy ki hova pakolta le a cuccait. A nap az sajnos nagyon süt, és az UV-sugaraktól ugye nagyon sok ember nincs védve, hogyha nem keni be magát megfelelő faktorú naptejjel is. Úgyhogy a nap elleni védekezést abszolút javaslom, mert ha nem védekeztek, akkor úgy égtek le, mint én. Én első nap hoztam egy barnító naptejet, amiről azt hittem, hogy majd UV ellen is védeni fog, aztán kiderült, hogy még a nap hatására, hogyha nagyon sokat tartózkodok vele napon, még toxikus hatást is vált ki, és hát elég csúnyán leégtem, úgyhogy erre mindenképpen oda kell figyelni. Már csak saját tapasztalatból is tudom mondani. Hát a leégés kockázatát az sapkát, biztosan. napszemüveget használjunk, és megfelelően hidratáljunk, ez is fontos. Mit javasolnál a környéken élőknek, vagy akár a távolabb lakóknak is, hogy miért látogassanak el pont ide? Hát ez egy nagyon komplex választ tudok erre adni, hiszen nagyon sok tényezője van, hogy miért pont Szexárdot választák a környékbeliek. Földrajzilag nagyon szép helyen van, könnyen megközelíthető, buszmegálló, vasútállomás itt van egy köpésnyire.
jó pár medencével rendelkezünk, csúszdaparkunk is van, amit majd remélem ki is fogsz próbálni. Kikapcsolódási lehetőségeket tekintve röplabdapályával, focipályával és számos olyan lehetőséggel rendelkezünk, ami szolgálja a pihenést és a kikapcsolódást. Napágyak azok nagyon jó állapotúak, és én is, ha tehetném, akkor ide jönnék napozni és pihenni, élvezni a nyarat és csobbanni egyet, amikor kedvem tartja. És esetleg vannak ilyen viccesebb sztorik, amik esetleg nem is egyszer, hanem többször előfordulnak? Hát nagyon élvezetes és vicces ez a szakma. Nagyon sok fajta ember megfordul itt nálunk a strandon, de hogy ilyen viccesebbeket kiemeljek, például voltak óvis, viszonylag fiatal gyerekek, akik elkezdtek fürödni a lábmosóban, és hát úgy elég vicces szituáció volt, hogy elkezdtek úszni a lábmosóban, és mondtam, srácok, figyelj, ez nem medence, ez egy lábmosó. Kicsit későn reagáltak rá, hogy ja, ez ott az emberek a lábukat szokták mosni. Nagyon sokszor szólunk rájuk, hogy ne csusszanak, 8-an meg 10, hiszen ebből baleset van. És történt-e valaha olyan baleset, amire akár még te se gondoltad volna, hogy előfordulhat, de figyeljenek rá? Hát nagyon sokfajta baleset elő szokott fordulni. A csúszdán, amikor lecsúsznak, volt egy olyan, vagyis hát ahhoz hasonló, hogy a leányzó beverte a fejét, illetve az állát is a kapaszkodó rúdba, és ahogy leérkezett, ugye elég nagy vérzuhataggal jött le a csúszdán, és ilyenkor nekünk egyből kapcsolni kell, rohanni érte. Nagyon meg van ilyenkor ijedve az ember, és nehéz ugye megnyugtatni is az illetékest. Az ellátása az is ugye problémás szokott lenni, hiszen ilyenkor nagyon sokan oda züllenek és akadályozzák az ellátást, de igyekszünk orvosolni a problémát. Ami gyakran előfordul még, hogy gyerekek figyelmetlenek, szaladnak, hogy a következő csúszásra odaérjenek, és úgy esnek, hogy esetleg beverik a fejüket vagy az arcukat, és az kellemetlen szokott lenni. Szóval erre mindenképpen figyeljünk, hogy ne szaladjunk, mert azért mégiscsak környezeti tényezők is befolyásolóak itt, tehát bármibe be lehet úgymond ütni a fejünket. Amit még kiemelnék, hogy arra is nekünk figyelnünk kell, hogy ugye van egy ugrómedencénk is, ami kicsivel több mint 2 méter, 2 méter körül a mélysége, és nagyon sokan bátran, mert hogy a csapatszellem miatt is oda züllenek gyerekek, és olyanok is beugranak, akik nem feltétlenül tudnak normálisan úszni. Mi ezt igyekszünk kilesni, úgymond, hogy ki az, aki tud úszni, ki az, aki nem, és erre figyelni, hogy ne ugorjon be olyan. És már volt arra példa, hogy beugrott olyan, aki nem tudott úszni, és akkor ilyenkor nekünk is kapcsolni kell. Volt is egy olyan sztori is, hogy 2 kisrác azzal szórakozott, hogy ki tud tovább a víz alatt maradni, és sajnos vizet is nyert az illetékes, és ahogy följött, úgy kicsit rosszul is lett, és akkor ilyenkor nagyon gyorsan ott kell teremni, és beszaladni, és segíteni neki, hogy egyrészt, hogy nem erüljön el, és hogy szabad levegőhöz jusson, úgyhogy ez azért viszonylag komplex. Szerencsére nagyon ritkán fordulnak ilyen esetek elő, már csak azért is, hogy egy ilyen medencénk van, és a többiben viszonylag családbarát, és tehát nem kell erre úgymond kimondottan odafigyelni. Valamint még kiemelném azt, hogy nálunk a strandon minden egyes medencére van legalább ugye 1-2 ember, szóval mi az összes medencét és az összes embert igyekszünk szemmel tartani, és figyelni az ő biztonságukat. Köszönöm szépen a válaszaidat, és hagylak is téged dolgozni. Én pedig szerencsére tudok úszni, szóval kipróbálhatom az előbb említett ugrómedencéteket is. Nektek pedig csak azt tudom ajánlani, hogy tartsátok be a tanácsokat, amiket Bálint is adott, hiszen tényleg nagyon fontos, hogy vigyázzatok magatokra. Élvezzétek a nyarat, gyertek Szexádi strandra, és menjetek nyaralni tényleg, élvezzétek a napsütést, de ugyanakkor figyeljetek tényleg a védekezésre. Minket pedig kövessetek minden social platformon, minden található a leírásban, velünk pedig találkoztok majd egy következő videóban. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, köszönjük szépen, sziasztok! Sziasztok!